Délelőtt. A Kossuth Rádió szolgáltató magazinja. A műsorvezető Bicsák Eszter. Egészen délelőtt 11 óráig szól a műsorunk, úgyhogy addig kereshetnek bennünket. SMS számunk 0630 666. És most arról beszélünk, amit már többször szóba hoztam így a műsor során, hogy az országgyűlés egy uniós irányelvvel összhangban még tavasszal fogadta el azt a törvényt, melynek alapján lehetőséget adnak a munkahelyi visszaélések, szabálytalanságok névvel vagy névtelenül történő bejelentésére, és számos vállalkozásnak írják elő egy kötelezően létrehozandó úgynevezett visszaélés bejelentő rendszer létrehozását. A cégeknek ez év december közepéig kell kialakítaniuk a rendszert, bár már korábban is volt rá lehetőség ajánlás alapján. Kutatások szerint a csalások és korrupciós tevékenységek akár 50%-át visszanyesheti egy ilyen jól működő anonim rendszer. Van, aki már korábban kiépítette ezt, például dr. Soltész Gergő, a DPD futárszolgálat úgynevezett compliance, vagy mondjuk azt, hogy etikai igazgatója, akivel Kulik Bence beszélgetett a tapasztalatokról még a döntés megszületése után. Ebből idézünk most néhány percet. A DPD Hungary Kft-nél jelenlegi formájában működő bejelentési rendszert már 3 éve használjuk, 3 évet vezettük be. A bevezetésnek pedig nagyon egyszerű oka volt, egy olyan kultúrát szeretne a társaságon kialakítani, ahol bárki szabadon, nyíltan kifejezheti a véleményét, és ebbe a véleménynyilvánítás szabadságába teljes mértékben beleilleszthető ez a bejelentési rendszer. Bevezetése óta jóhiszemű bejelentéseket kaptunk alapvetően, azonban a közel a 99%-a az nem a klasszikus etikai bejelentésekre vonatkozó információk megosztása, hanem mivel csomagok kézbesítésével foglalkozunk, gyakorlatilag hol a csomagom, mikor kapom meg, különböző ilyen panaszokat, reklamációkat is ezen a felületen keresztül osztottak meg velünk. Úgyhogy szerencsére elmondható, hogy korrupcióra, visszaélésekre, bűncselekményre vonatkozó információk nem merültek fel. Ugye egy grupnak a része vagyunk, ezáltal Nyugat-Európában, vagy az Európa többi országaiban már régebb óta használnak ilyen bejelentő rendszereket. A statisztikák azt mondják, hogy a vállalat bevételének 5%-a veszlik el csalás miatt, és ahol bármilyen ilyen bejelentő rendszert működtetnek, ott pedig 43%-kal gyakorlatilag ez a bejelentő rendszer segítségével derítik ki ezeket az eseteket. Nyilván egy vállalaton belül is van sok érdekcsoport, a vezetőség, a munkavállalók, maga a cég, mint jogi személy. Az érdekelne, hogy ezeket a különböző érdekcsoportokat máshogyan érinte egy ilyen etikai forródrót. Szerintem mindenkinek előnye jár egy ilyen rendszer. Fedhetetlenség terén ez egy kifejezetten jó fórum a mindennapokban, és azt mutatja, hogy nem csak szavakban, hanem tettekben is ez megjelenik. A cégvezetésnek az nagyon fontos, mivel ezt egy vezető közvetíti a munkavállalóinak is a példamutatást, és arra ösztönöz mindenkit, hogy tisztességesen kell eljárni. A munkatársaknak, partnereknek, ügyfeleknek pedig nyilván ez szintén egy lehetőség, hogyha valami visszaélést tapasztalnak, vagy valamilyenvel talán nem értenek egyet, akkor van egy olyan fórum, ahol ezt jelezhetik. A jogszabály arra is teret ad, hogy anonim módon jelenthesse be egy munkavállaló az esetleges etikai kételyeit. Viszont az anonimitás nem ad teret mondjuk bosszú alapú visszaélésekre. Mi ezt nem tapasztaltuk, hogy erre teret adott volna. Tehát gyakorlatilag egy belső kommunikáció előzte meg, a partnereink felé is van egy ilyen nyílt kommunikáció, ezt különböző módokon promóztuk, ezt a bejelentő vonalat, és ott különös hangsúlyt fejtettünk ki az edukációra, hogy ez tényleg milyennek a bejelentő vonalnak a célja, milyen bejelentéseket célszerű ezeken keresztül jelezni, mire kell leginkább ezeket használni. És kibővítettük az ilyen panaszkezelésre teret adó fórumokat is, és a kettő gyakorlatilag teljesen külön vált. És akkor ezt azt gondoljuk, vagy ez a tapasztalat, hogy az emberek elkezdték már ezt jobban használni, és a félelem attól, hogy ezt egyes emberek különböző besugásokra használhatják, persze ez benne van, de szerintem felelősségteljesen gondolkodó magyar társadalom vagyunk, és ezért azt gondolom, hogy mindenki érzi, hogy ez tényleg mire való. Ennek abszolút előnyei vannak egy ilyen rendszernek. Soltész Gergőt, a DPD futárszolgálat egyik igazgatóját hallották, Kulik Bence kérdezte őt. És folytatjuk a témát, vendégem itt a stúdióban, dr. Jaskó Zsolt bejegyzett csalásvizsgáló közgazdász. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, üdvözlöm a kedves hallgatókat! Mielőtt reagálunk az előző beszélgetésre, és kérdeznék azért
azt engem nagyon érdekelne, hogy mikor van, ahogy valakinek a nevéhez oda tehetik, hogy csalásvizsgáló. Az, hogy valaki bejegyzett csalásvizsgáló legyen, ahhoz vizsgát kell tennie. Tehát Texasban van egy olyan szervezet, amely akkreditált képzéseket folytat. Nagyjából 100 000 csalásvizsgáló van a világban. Magyarországon ennek a számossága viszonylag csekély, de mindenféleképpen törekvés lenne az, hogy ezt a számot tudjuk növelni. Egy olyan rendszerről beszélgetünk, amelynek a kidolgozására azért cégek már tettek lépéseket, nem csak az előbb említett cég. Ön azt mondta, hogy azért elég sokan vannak, akik ezt már jó régen elkezdték kidolgozni, ugye itt Magyarországon is. Mindenképpen a multinacionális vállalkozások már évek óta működtetnek visszaélés bejelentő rendszereket, de ugye idén, amikor kihirdetésre került a 2023 évi 25-ös törvény, amely a panaszokról, közérdekű bejelentésekről, illetve a visszaélés bejelentéssel összefüggő szabályokról szól, ugye május végén került kihirdetésre a törvény, a hatályba lépése ennek 2023. július 24-e volt, és ez azt jelentette, hogy nagyon sok szervezet számára már július 24-én ki kellett alakítani, és működtetni kellett belső visszaélés bejelentési rendszert. Jellemzően a 250 főt elérő és meghaladó foglalkoztatóknak volt ilyen kötelezettsége. Hogyan működik maga a gépezet? Van egy csomó munkavállaló, van mondjuk egy több száz főt hatalmas cég, több döntéshozatali szinttel, esetleg többféle osztállyal, alosztállyal, ügyintézési részleggel. Valaki valamit valamikor észrevesz. A legnagyobb részében az eseteknek gondolom saját esetet jelent be, de előfordulhat az is, hogy más valakiét. Anonim, nem anonim, kivizsgálja ki, mennyi idő van rá? Tehát fontos azt tisztázni, hogy a visszaélés bejelentő rendszerben a jogellenes vagy jogellenesnek vélt cselekmények jelenthetőek be, és ez alapvetően nem csak a munkavállalókra koncentrálódik, hiszen bejelentő lehet például az a természetes személy is, akivel már megkezdődött egy felvételi eljárás, vagy egy volt munkavállaló is bejelentésre jogosult, de nem kizárólag a munkavállalói körre összpontosított a jogalkotó a törvény kapcsán, hiszen bejelentésre jogosult lehet például egy adott szervezettel szerződéses kapcsolatban levő beszállító is, annak alkalmazottja, bejelentésre jogosult lehet az adott szervezetnek a tagja, ügyvezetője, gyakornokok, önkéntesek, tehát a törvény taxatíve felsorolja azt a kört, aki bejelentést tehet. Maga a bejelentés, amikor megtesszük a visszaélés bejelentési rendszerben, mert tudomásunk lett valamilyen olyan jogellenes cselekményről, amelyről azt gondoljuk, hogy visszaélésre adhat alapot. Ezt megtehetjük névvel és név nélkül. A jogszabályunk úgy rendelkezik, hogy dönthetünk úgy a szervezet részéről, hogy az anonim bejelentések kivizsgálását mellőzzük, hiszen erre a törvény lehetőséget ad. Ugyanakkor mégis azt javasolnám, hogy nagyon fontos elem a bejelentő részéről az, hogy megfelelő védelmet kapjon a bejelentő, bízzon. Mert nagyon sokan azért választanak, bocsánat, hogy közbevágok, az anonimitást, a névtelenséget, mert úgy érzik, úgy érezhetik, hogy ettől vannak védve, ekkor nem fogják azonosítani velük az adott problémát. Tehát mi azt mondjuk csalásvizsgálók szakmailag, hogy maga a visszaélés bejelentési rendszer a leghatékonyabb csalás megelőző eszköz, és abban az esetben, amikor biztosítunk névtelen bejelentést, akkor egy hatékony rendszert tudunk kialakítani, hiszen akkor a bejelentésre jogosult azt fogja érezni, hogy nem is kerülhet az ő személyes adata nyilvánosságra, hiszen anonim módon jelentette be a visszaélést.
függetlenséget, azt, hogy az a bizottság, nem tudom, valakik, akik majd elbírálják, elolvassák, megvizsgálják ezeket az eseteket, hogy mennyire tudják függetleníteni magukat az adott cégtől, hiszen mindez cégen belül zajlik, ezt hogyan lehet garantálni? Mik a paraméterek ebben? Egyfelől van egy törvényi garancia erre, tehát ugye az vizsgálhatja ki a bejelentést, akár belsős kivizsgálóról beszélünk, akár egy külső szervezetről, vagy éppen bejelentő védelmi ügyvédről, aki személyében teljesen pártatlan, tehát ezt ki is mondja a jogszabály, hogy a pártatlanságot minden esetben bármilyen bejelentésre vonatkozóan biztosítani kell. Vannak úgynevezett összeférhetetlenségi szabályok is, illetve ami nagyon-nagyon fontos az, hogy kivizsgálni csak úgy tudunk esetet, hogyha értünk is hozzá, tehát hogyha van aprócska szakmai tapasztalatunk abban, hogy hogyan is vizsgálunk ki egy visszaélés bejelentést. Az, hogy én bejelentem azt, ami velem történt, egy sérelmet, az valahogy érthető. A kérdés az, hogyha én azt látom, hogy önt valami sérelem érte, és mi munkatársak vagyunk, akkor én mit teszek? Ön azt mondta nekem még a beszélgetés előtt, még a riportot hallgattuk erre, hogy bizony nekem ez esetben kötelességem jelenteni, nem pedig majd megítélem, hogy láttam, mit láttam, hogy láttam. Nagyon fontos a visszaéléseknek az edukációja az, hogy maguk a bejelentésre jogosultak tudják, hogy mik azok a jogellenes cselekmények, amelyeket bejelenthetnek ebbe a visszaélés bejelentési rendszerben. Egyfelől maga a jogszabály is definiálja azt a kört, hogy milyen cselekményeket, jogellenes cselekményeket lehet bejelenteni, hiszen az EU-s jogi aktusok azok definiálják azt a kört, környezetvédelem, munkavédelem, termékmegfelelősség, pénzügyi szolgáltatások, stb., amelyek tekintetében, hogyha egy visszaélést tapasztal a munkavállaló, akkor ezt bejelentheti a rendszerbe. Természetesen, ha valamilyen bűncselekményre vonatkozóan merül fel kételj a munkavállalónál, vagy a bejelentésre jogosultnál, akkor ugye köteles bejelenteni, hiszen maga a jogszabály is úgy rendelkezik, hogy amennyiben a kivizsgálás eredményeképpen bebizonyosodik, hogy ezen jogellenes cselekmény felveti a bűncselekmény alapos gyanúját, akkor köteles feljelentést tenni maga az érintett szervezet. Tehát ebben az esetben, hogyha mondjuk bűncselekményt tapasztalunk, és nem jelentjük be, akkor ugye elmulasztjuk ezt a fajta kötelezettségünket, amely különböző szankciókkal is járhat a későbbiekben. Ez fontos, mert szerintem ezt talán kevesen tudatosítják magukban. Azt is fontos lenne talán elmondani, hogy hogyan zajlik egy ilyen folyamat. Vegyük végig a lépéseket. Megtörténik, megszületik egy vagy anonim, vagy névvel ellátott bejelentés, és feltételezzük, hogy a cég mindegyiket kivizsgálja. Ez beérkezik valamilyen e-mail címre, nem tudom hova. Így van, tehát ugye ki kell alakítanunk belső visszaélés bejelentési rendszert, ez azt jelenti a kialakításnál, hogy nem csak magát a bejelentési csatornát kell kialakítanunk, amely lehet szóbeli, illetve írásbeli csatorna, hanem magát az egész eljárás rendjét szabályoznunk kell, hogyan is működik az adott szervezetünknél maga a visszaélés bejelentés folyamata. Ezt szabályzatba kell foglalnunk, és a bejelentésre jogosultak részére ezt közzé is kell tennünk, tehát érdemes ugye az adott szervezetnek a honlapján kialakítani egy erre megfelelő felületet, ahol leírjuk azt világosan és egyértelműen, hogy hogyan is működik nálunk a visszaélés bejelentési rendszer. Tehát egyfelől ki kell alakítani az erre vonatkozó szabályzatokat,
Fontos annak a mérlegelése, hogy kialakíthat a szervezet a visszaélés bejelentési rendszer folyamatán túl olyan szabályzatokat, mint például az etikai és magatartási kódex, hiszen definiálhatja azt egy adott foglalkoztató, hogy mi minősül etikus vállalati magatartásnak, és akik ezeket a magatartásokat megszegik, azokkal szemben is lehet ugye bejelentéseket tenni a rendszerbe. Tehát fontos a szabályzat kialakítása, fontos a csatornák kialakítása, fontos a kijelölése annak a személynek, akik ki fogják vizsgálni a bejelentést, és mint említettük, fontos ugye itt az összeférhetetlenségnek a garanciája, fontos a pártatlanság, és fontos a szakértelemnek a garanciája. Tehát ezért nem véletlenül ugye nagyon sokszor külső szervezeteket bíznak meg. Érthető is. Ezzel harmadrészt pedig nagyon fontos mindennek az edukációja is. Tehát azt, hogy az etikai forródrót rendszerét megismertessük a bejelentésre jogosultakkal. Hát meg például azt is, hogy nem csak a saját sérelmünk a fontos. Hogy tudják azt, hogy mit jelenthetnek be, hogyan jelenthetik be, és amikor megtesznek egy bejelentést, akkor maga a jogszabály is rendelkezik arról, hogy 7 napon belül a bejelentő részére visszaigazolást kell adnunk, hogy fogadtuk a bejelentését. Természetesen el kell neki mondani, hogy mi lesz a bejelentésének a folyamata, és 30 napon belül általános szabályként ki kell vizsgálnunk a bejelentést, tehát valamilyen eredményre kell jutnunk. Valamire kell jutni egy hónapon belül. Amennyiben nem tudjuk, mert mondjuk maga a bejelentésnek a kivizsgálása hosszabb időt vesz igénybe, akkor tájékoztatni kell a bejelentőt arról, hogy nem tudjuk határidőben kivizsgálni a bejelentését 30 napon belül, de ekkor is maga a jogszabály egy maximum 3 hónapos határidőt fog adni. De egy anonim bejelentőnek nem lehet visszajelezni. Egy anonim bejelentőnek is vissza lehet jelezni, hiszen hogyha egy anonim bejelentő egy szoftveres megoldás segítségével bejelentést tesz, akkor kap egy felhasználói nevet, egy jelszót, és egy hozzáférést ehhez a rendszerhez, és fogja látni a bejelentésének az aktuális státuszát. Tehát rá tud nézni. Rá tud nézni, illetve nagyon fontos az, hogy amikor kivizsgáltuk magát a bejelentést, akkor annak az eredményéről, illetve a szükséges intézkedésekről tájékoztatnunk kell magát a bejelentőt is. Talán fontos lenne, hogy néhány olyan esetet említsünk, hogy a hallgatóink tisztában legyenek azzal, hogy mi az, ami ilyen határátlépés, vagy ilyen tipikus munkahelyi határátlépés, visszaélés helyzet. Például, hogyha definiáltuk az etikai és magatartási kódexünkben azt, hogy egy munkavállaló milyen értékben fogadhat el például ajándékot, és hogyha azt tapasztaljuk, valaki azt tapasztalja, hogy ezt meghaladó értékű ajándék elfogadása történt, akkor ez már kimerítheti ugye az etikátlan viselkedés fogalmát, tehát egy jogellenes cselekményt valószínűsíthet, ráadásul egyéb akár bűncselekmény gyanúját is felvetheti, tehát ezt nyilvánvalóan ki kell vizsgálnunk, és erre a bejelentőnek megfelelő adekvát választ is kell adnunk. Most mondok egy példát, és akkor kezdjük saját magunkkal, mert ez a legegyszerűbb helyzet ilyenkor, akasztják a hóhért. Ugye mi itt önt szakértőként hívtuk be, mi van akkor, ha én simlizni akarok, és azt mondom, hogy hát önnek is elég jó reklám, meg egyébként is, meg legyen 5 perccel hosszabb, vagy nem tudom, most el sem tudom képzelni a helyzetet, és akkor nem tudom, hoz nekem valami ajándékot, vagy ad nekem valami olyan értékű dolgot, ami nyilvánvalóan nem hoztam egy prospektust, hogy olvassa el a műsorvezető esete. Akkor ez például már eleve kimerítheti egy ez teljes mértékben kimerítheti, így van, ez bejelenthető lesz egy rendszerbe, és egy visszaélés bejelentési rendszerbe, és nyilvánvalóan akkor ezt az ügyet ki kell vizsgálni. Nyilvánvalóan minden ügy más és más természetű,
az kimeríteni a jelenlegi műsor kereteit, hogyha én most elmondanám, hogy felsoroljuk az összes esetet, hiszen minden esetet önmagában kell vizsgálni, és minden esetet önmagában kell megítélni. De mindenféleképpen az egy nagyon fontos jelzés arra vonatkozóan, hogy vajon mennyire tudatosítjuk a munkavállalóinkban azt, hogy meddig terjed az etikusság határa, az etikus cselekmény határa, és mi az, ami már ezt átlépi. Tehát, hogyha mi megfelelő edukációt adunk, akkor azt próbáljuk meg betartatni ugye a munkavállalóinkkal. Tehát el kell nekik mondani azt, hogy mi fér bele, és mi nem fér bele. És legyen ez egyértelmű. A következő 2 hónapban mi a teendőjük azoknak a cégeknek, akik most felkapták a fejüket arra, hogy hoppá, valamit még nem végeztek el. Van még 2 hónap. Igen, ugye az EU-s tagországok tekintetében egységesen az 50 és a 249 fő foglalkoztatott közötti létszámú szervezetekre vonatkozik az, hogy december 17-ével be kell vezetniük, ki kell alakítaniuk és működtetniük kell ilyen rendszereket, és az előbb általam felsorolt feladatokat meg kell valósítani. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy nem sok idejük maradt, hiszen az, hogy a jelenlegi szabályzatokhoz hozzá kell nyúlni, ki kell alakítani új szabályzatokat, be kell vezetni ilyen rendszereket, meg kell bízni kivizsgálókat, ez a gyakorlati tapasztalataim alapján nagyjából 1-2 hónapot mindenféleképpen igénybe vesz, úgyhogy ideje elkezdeni ezeknek a szervezeteknek, akik ezt nem kezdték el, és egy nagyon fontos dolgot szeretnék hangsúlyozni a tisztelt hallgatóknak, azt, hogy foglalkoztatókról és foglalkoztatottakról beszél a törvény, tehát magyarul nem csak a gazdasági társaságokat érinti, hanem ugye azokat a szervezeteket, akik foglalkoztatónak minősülnek, és nagyon fontos az is, hogy nem csak a munkaviszony tartozik a foglalkoztatotti létszám számítása során a foglalkoztatotti körbe, hanem a munkavégzésre irányuló jogviszony, tehát adott esetben az egyszerűsített foglalkoztatás is ide tartozik a megbízási szerződés alapján történő foglalkoztatás, tehát amikor természetes személyt ellenérték fejében valamilyen szolgáltatást végez a részünkre. Fontos ez, ennek a mérlegelése, amikor mi kiszámítjuk azt, hogy vajon kötelezettek vagyunk erre, vagy nem. Vagy kérjünk ebben segítséget, én azt is mondom, hogy ezt sem biztos, hogy érdemes elmulasztani. Nagyon szépen köszönjük, hát rengeteg információval lettünk gazdagabbak, én csak azt tudom javasolni, hogy aki nem figyelt eléggé, az a www.mediaclick.hu oldalról majd a műsort újból meg tudja hallgatni, vagy ezt a műsorrészt, és érdemes a kérdéseire megkeresni a konkrét választ. Dr. Jaskó Zsolt bejegyzett csalásvizsgálóval, közgazdásszal beszélgettem az előző percekben.